lenni, vagy nem lenni? Az itt a kérdés. Akkor nem es be a lélek, ha tűri balsorsa minden nyűgécs nyilait, vagy ha kiszáll a tenger fájdalma ellen, s fegyvert ragadva véget vet neki. Meghalni, elszunnyadni, semmi több, s egy álom által elvégezni mind a szív keservét, a test eredendő természetes rázkodtatásait, oly cél, minőt óhajthat a kegyes. Meghalni, elszunnyadni, és aludni. Talán álmodni ez a bökkenő, mert hogy mi álmok jönnek a halálban, ha majd leráztuk minden földi bajt, ez visszadöbbent. E meggondolás az, mi a nyomort oly hosszan élteti. Mert kiviselni a kor gúnycsapásit, zsarnok bosszúját, gőgös ember dőfét, utált szerelme kínját, pörhalasztást, a hivatalnak packázásait, s mind a rúgást, melyel méltatlanok bántalmazzák a tűrő érdemet, ha nyugalomba küldhetné magát egy puszta tőrrel. Kihordaná-e terheket izzadva, nyögve élte fáradalmin, ha rettegésünk egy halál utáni valamitől, a nem ismert tartomány, melyből nem tér meg utazó, le nem lohasztja kedvünk, inkább tűrni a jelen gonoszt, mint ismeretlenek felé sietni. Ekképp az öntudat belőlünk mind gyávát csinál, s az elszántság természetes színét a gondolat halványra betegíti. Így kétkedés által sok nagyszerű vállalkozás kifordul medriből, s elveszti tett nevét. De csendesen. A szép Ofélia jő. Szép hölgy! Imádba legyenek foglalva minden bűneim. Kegyelmes úr, hogy van, mióta nem láttam fönségedet? Köszönöm, alásan jó. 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 Uram, pár emléke nálam maradt. Már rég óhajtám visszaküldeni. Kérem, fogadja el. Nem. Nem. Nem adtam egyet is soha. Fönséges úr, hisz tudja, hogy adott. S hozzá illatnak édes szavakat. Vedd vissza, mert illatjuk elapadt. Nemes szívnek szegény a dús ajándék, ha az adóban nincs a régi szándék. Itt van, fönséges úr. Becsületes vagy? Uram! Szép vagy? Hogyan, fönséges? Mert ha becsületes vagy, szép is, nehogy szóba álljon becsületed szépségeddel. Lehet-e a szépség, uram, jobb társaságban, mint a becsület? Lehet bizony. Mert a szépség ereje hamarabb változtatja a becsületet kerítővé, mintsem a becsület hatalma a szépséget magához hasonlóvá tehetné. Ez valaha paradox volt, de a mai kor bebizonyítá. Én egykor szerettelek. Valóban, fenség, úgy hitette el velem. Ne hittél volna nekem, mert hiába oltja be az erény, ami vén törzsünket, megérzik rajtunk a vadíz. Én nem szeretem. Annál inkább csalódta. Eredj kolostorba. Minek szaporítanál bűnösöket? Én meglehetős becsületes vagyok, mégis oly dolgokkal vádolhatnám magam, hogy jobb lett volna, ha anyám világra sem szül. Igen, büszke vagyok, bosszúálló, nagyravágyó. Egy intésemre több vétek áll készen, mint amennyi gondolatom van, hogy beleférjen. Képzeletem, hogy alakítsa, vagy időm, hogy elkövessem benne. Éj, fickók, mint én, mit is mászkáljanak éjsföl között? Cinkos gazemberek vagyunk mindnyájan, egynek se így közülünk. Menj Isten hírével kolostorba. Hol az apád? Otthon, uram. Rá kell csukni az ajtót, hogy ne játssz a bolondot máshol, mint saját házában.
Isten veled! Ó, könyörülj rajta, mennybéli jóság! Ha férjhez mégy, ím ez átkot adom jegyajándokul. Légy bár oly szűz, mint a jég, oly tiszta, mint a hó, ne menekülhess a rágalom elől. Vonulj kolostorba, menj Isten veled! Vagy ha okvetlen férjhez kell menned, menj bolondhoz, mert okos ember úgyis tudja bizony, miféle csodát szoktatok csinálni belőle. Zárdába hát eredj, hamar pedig Isten veled! Ó, ég hatalma, állítsd helyre őt! Hallottam hírét, festjük is magunk, na bizony! Isten megáldott egy arccal, csináltok másikat, lebegtek, tipegtek, sejpegtek, Isten teremtéseinek gúnyneveket adtok, s kacérságból tudatlannak mutatkoztok! Eredj! Jól laktam már vele, ez őrített meg. Nem kell több házasság, mondom, aki már házas. Egy hián, hadd éljen! A többi maradjon úgy, amint van. Zárdába. Menj. Ó, mely dicső ész bomla össze itten. Udvarfi, hős, tudós, szeme, kardja, nyelve. Ez szép hazánk reménye. És virága, az ízlés tükre, mint a egy szoborhoz. Figyelmet tárgya minden figyelőnek. Oda van, ím, oda. Ó, jaj, nekem, hogy amit láttam, láttam. És viszont, hogy amit látok, látom az iszony. Szerelem, nem arra tart a szenvedély. Se a beszéd, bár egy kissé laza, nem volt bolondság. Van valami lelkén, amin kotolva ül e mélakór, s minek kikölte és felpattanása veszélybe dönthet. Azt, hogy megelőzzem, menjen sietve Angliába Hamlet megkérni az elmulasztott adót. Talán a tenger, a kültartományok, sokféle tarka tárgya kiveri ezt a szívébe rögzött valamit. Mit mondasz rá? Jó lesz, de mégis azt hiszem, hogy a baj első csírája és eredete szerelmi bán. Nos, Ofélia, nem kell, hogy elmondd, Hamlet mit beszélt, hallottuk azt mind. Felséged magas tetszésitől függ, de én azt javaslom. Királyné anyja most játék után hívassa be őt, és négy szem között szép szóval bírja rá, ha felfedezné a bókát. Fogja röviden őt. Én meg, ha tetszik, majd kihallgatom, hogy mit beszélnek. Ha nem boldogul, ám menjen Angliába, Hamlet. Vagy hová elcsukni jónak látja a bölcsességet. Úgy légyen. Én is amellett vagyok. Őrizve járjanak őrült nagyok.